Sziasztok, Norbi vagyok. Ezúttal ellátogattunk Nyíregyháza mellé, egy csatorna mellett vagyunk, egy elég elvadult területen, amit egy tőlünk vásárolt Belafer típusú CAB 120 FAF forgókotróra erősíthető szárzózóval tisztítanak. Szóval, ahogy ezt megszokhattátok, gyertek, nézzük meg a gépet munka közben. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videónkat, hogyha tetszett, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra a későbbi tartalmainkért, kövessetek minket Facebookon, Instagramon, Twitteren, valamint TikTokon is. Ha kérdésetek lenne ezzel vagy bármelyik mezőgazdasági géppel kapcsolatban, hívjátok értékesítő kollégáinkat, vagy látogassatok el a weboldalunkra a www.agrohof.com-ra. Én Kecskés Norbert voltam, legközelebb is találkozunk. Ne feledjétek, Agrohof, minden a mezőgazdasághoz. Sziasztok!